én gimnazista fiam azt mondja az általános iskolásra, aki csak 4-5 évvel fiatalabb nála, hogy úristen, ezek már milyenek. Ezzel azt akarom csak mondani, hogy ez is fölgyorsult. Ők nem idő szerint lojálisak, ők azt nézik, hogy egy cégben mi az értelem, meg mi az érték ő számára. A mai fiatal épp azért, mert nagyon sok információhoz hozzá tud jutni, simán nem fogadja el azt, amit mondasz. Tehát a vezetőtől se fogadja el. Vagy például volt egy olyan esetünk, ahol fölvettek egy pályakezdőt, és megőrültek tőle. Mert többet kérdezett, mint mondjuk az egész csapat egybevéve. Köszöntöm a Millás reggeli YouTube csatornájának nézőit, hallgatóit, egy újabb HR Percek epizóddal jelentkezünk. Az elmúlt részben elég közel voltunk még a választásokhoz, akkor azt néztük meg, hogy mi lenne, hogyha politikusok lennének a CEO-k, vezérigazgatók adott cégben, milyen vezetői mintákat lehetett kiolvasni a kampány során ezekről a politikusokról, és ők hogyan szerepelnének a céges környezetben, és már akkor beszéltünk róla, többször említettük, hogy a fiatalokról fogunk egy külön részt, vagy a fiatalokra szánni egy külön részt, mert hogy már akkor is tettünk egy olyan megállapítást, azt hiszem joggal, nem csak útfőből, hanem az eredmények, meg a mérések láttán is, hogy a fiatalok döntötték el ezt a választást, azt, hogy melyik párt fog nyerni, és melyik fog veszíteni. Úgyhogy érdemes velük foglalkozni, már csak azért is, mert ezek a fiatalok a munkahelyeken is ott vannak, dolgoznak, és kell tudni őket vezetni, kell tudni hozzájuk érteni, hogy ezzel a kifejezéssel éljek. Itt van velünk megint Deák Andrea, HR szakértő, fejvadász, a Green Search ügyvezetője. Szervusz! Szia! Azt hiszem már akkor is feszegettük azt, hogy amikor azt mondjuk, hogy fiatalok, és most nem kell belemennünk mindenféle betűkódokba, meg generációkba, de most, akikről az elmúlt részben beszélgettünk, mint a választás, nagyon fontos mondhatni főszereplőiről, és most is a munkahelyi környezetben próbálunk velük szót érteni, akkor kikről beszélünk? Azokról beszélünk, fiatalokról, akik a 18 plusz évesek, és mondjuk azt mondjuk, hogy egy 35 éves korig. Tehát ők, akiket úgy különben is fiataloknak szoktunk nevezni, tehát ők, akik vagy még egy egyetemen tanulnak, de már szavazhatnak, vagy már dolgoznak. Hát ők, akik fontosak, és azért gondoltam, meg ugye mi együtt gondoltuk ezt, hogy jó lenne róluk beszélgetni, mert a választás annyira élesen megmutatta, hogy ők hogyan működnek, hogy tulajdonképpen, ha egy vezető, vagy egy HR vezető, tehát egy cégvezető, vagy egy HR vezető ezt kielemzi magába, akkor meg fogja találni azokat a kulcsokat, amivel őket meg tudja szólítani. Mi az, ami a leginkább differenciálja őket a korábbi generációktól? Ilyen mindig volt, hogy ezek a mi időnkben, meg azok a fiatalok, tehát mindig meg volt ez a generációs gap idősebb és fiatalabb korosztály között. Most valahogy úgy érezni, mint hogy markánsabb lenne, most valahogy másképp beszélünk róla. Hát meg szinte már, ugye régen azért generációk, azért 10 évekről beszéltünk 2 generáció között, most meg már nem tudom, az én gimnazista fiam azt mondja az általános iskolásra, aki csak 4-5 évvel fiatalabb nála, hogy úristen, ezek már milyenek. Ezzel azt akarom csak mondani, hogy ez is fölgyorsult, tehát ez az egyik nagy különbség, hogy sokkal, de sokkal gyorsabb, ahogy ők élnek. Értelemszerűen sokkal több információhoz jutnak, sokkal gyorsabban döntenek, tehát ez egy nagyon nagy különbség, és nagyon olyan technológiai, technikai eszközökkel tudnak dolgozni, amivel az előző generációk nem, vagy csak egy részükkel, vagy nem olyan fejlett. Dolgoztunk már számítógéppel, vagy használtunk persze, már meg telefont. betárcsázós internettel. Igen, de az nem ugyanaz, mint ami ma megy. Nem. Akkor elmondhatjuk, hogy ez nagyon meghatározza Ez nagyon őket, meghatározó. és nyilván a tempót is, ez a technikai fejlődés, tehát ezért lehet az, hogy ennyire gyorsan haladnak, mert ők mennek a technológiával Hát így előre. van, és nincs türelmük. Hát ugye ez egy nagyon fontos, ugye, amikor a cégbe is azt mondják, hogy ők nem lojálisak. Igen, mert ők nem az időhöz lojálisak. Tehát mi régen ugye azt mondtuk, hogy az a lojális, aki ott van 5 évet, 8 évet, 10 évet, 15-öt. Ők nem idő szerint lojálisak, ők azt nézik, hogy egy cégben mi az értelem, meg mi az érték ő számára. És ha ez megvan, és ezt hosszú távon fönn tudod tartani,
tehát jó feladatokat tud csinálni, és én tudom, hogy ez egy örök probléma, hogy nem lehet mindig csak érdekes Persze. feladatokat adni, de nem is erről szól ez, tehát nem arról szól, hogy őt 24-be kell motiválni egy értelmes feladattal, csak legyen a munkájának része értelmes feladat is, amiért azt látja, hogy van értelme bemennie. Egy vezető ezt hogy tudja egyébként valahogy mederben tartani, vagy ezt a feladatot megugrani, ami velük kapcsolatos így a kommunikációban, meg egyáltalán az, hogy ezt az érdeklődést fenntartsa, meg az egész hozzáállásban. Azt szerintem szintén fontos, hogy a fiatalok ugyanúgy, mint bármelyik más generáció, azért különbözőek. Tehát nem lehet azt mondani, hogy minden fiatal ilyen. Tehát van a fiatalok között, aki szereti a kreatív feladatokat, és neki azt kell adni, van, aki azt szereti, ha Excel táblákkal foglalkozhat, van, akit hagyjanak békén, van, aki akkor érzi jól magát, ha ő prezentációkat tarthat. Tehát ugyanúgy, mint bármelyik generációnál, azt föl kell mérni, hogy ez az adott fiatal, ő mire alkalmas, meg mi az, amiben erős lehet, meg mi az, amit ő szeretne csinálni. Tehát ebben szerintem nincs nagyobb különbség. A különbség az abban van, hogy a mai fiatal épp azért, mert nagyon sok információhoz hozzá tud jutni, simán nem fogadja el azt, amit mondasz. Tehát a vezetőtől se fogadja el. Tehát nem egyszer halljuk azt, hogy a vezető mondjuk tart egy meetinget, amin előad valamit, fizikailag is már veszik elő a telefonjukat, már csekkolják a neten, hogy ezzel kapcsolatban mit ír az internet. És esetleg azt is mondják, hogy hát ezt itt nem így mondják. Igen. Vagy ez nem teljesen így van. Ezeket azért nem szeretik általában az emberek, a vezetők hallani, hogy ő most valamiről van egy véleménye, és most itt elkezdik kvázi kritizálni. Igen. Holott ez nem kritika, tehát hogy ez nagyon fontos, ő nem kritika, ő csak pontosít. Aha. Hát információgyűjt, egybeveti ezeket azzal, most hallottam ezt, ez írja azt, és már kérdezi is, hogy miért van különbség a kettő között. Ennyi. Aha. Vagy például volt egy olyan esetünk, ahol fölvettek egy pályakezdőt, és megőrültek tőle. Mert többet kérdezett, mint mondjuk az egész csapat egybevéve. De azért, mert ő meg akarta érteni, hogy mit miért csinálunk, és nem fogadja el, hogy csak azért, mert eddig így csináltuk. Az teljesen logikus, amit mondtál, hogyha jól belegondolunk, hogy nem kaphat mindig olyan feladatot senki, nem csak a fiatal, amit ugye nagyon klassz csinálni, meg nagyon élvez, meg nagyon kreatív. Viszont ha nem azt csinálja, akkor előfordulhat, hogy valami bizonytalan környezetbe kerül, ott hogy reagálnak? Mennyire van meg a képességük a gyors alkalmazkodáshoz, vagy ahhoz, hogy akár ezt az információszerzést ott bevessék, vagy kérdezzenek, vagy vezetőhöz fordulnak? Abszolút. Tehát gondolj bele, hogy a gyerekek nagy része, főleg a fiúk, de azért a lányok között is nagyon sok van, számítógépes játékokon nőttek fel, ahol folyamatosan elfoglalunk valamit, harcolunk, kialakítunk, építünk, és nagyon rövid idő alatt kell döntést hoznunk, hogy fogunk lépni, mert ugye akkor jutunk egy magasabb szintre, ugye ezek a játékok így működnek, hogy pontokat lehet gyűjteni, meg nem tudom én, figurákat, meg ruhákat, meg még értékesebb dolgokat, de a lényeg az, hogy a gyerekek ebbe felnőve folyamatosan döntéseket hoztak, és kellett is nekik, mert különben nem haladt a játékba, kiesett. Ugyanezt csinálja most is. Tehát ő nagyon gyorsan akarja csinálni, mert azt gondolja, hogy akkor annak vége lehet. Vagy akkor őt nem fogják megvárni, vagy akkor ő ki fog esni. És akkor le se bénulnak ezekben a helyzetekben, nem megy előre, vagy azért az habitus meg személyiség függő, azért itt az egy kicsit más ez, mint a videójáték. Én értem, hogy a struktúrájában igen, meg a döntési mechanizmusban, de itt van egy ember, mondjuk a vezető, akihez oda kéne fordulni, vele beszélni, tehát ez mindenkinek megy? Biztos, hogy nem megy mindenkinek, de az biztos, hogy könnyebben megy, mint esetleg nekünk ment. Aha. Tehát, hogy ő most már neki, hogy mondjam, az adja a biztonságot, nekünk az adta a biztonságot, hogy oda mentünk a főnökünkhöz, és megkérdeztük a véleményét, és amit ő mondott, azt elfogadtuk. Vagy oda mentünk a tanárhoz, vagy az osztályfőnökhöz, vagy bárkihez. Tehát akit mi referencia személynek gondoltunk, vagy a szülőhöz. Tehát ugye ez itt mindenhol, akiből azt gondoljuk, hogy többet tud. De ő már nem feltételezi, hogy te tudsz annyit, mint az internet. Nem is gondolja, hogy kéne tudnod, hiszen az internet összeszedi mindenhonnan az információt. Tehát ő előbb fogja megnézni, mint hogy esetleg téged megkérdez. Vagy megkérdez téged, de utána le fogja kontrollálni.
És amit nekik tanulni kell, de ebbe is már nagyon-nagyon sokat fejlődtek az elmúlt években, az a kritikus gondolkodás, hogy arra is rájöttek, hogy hiába ütöd be az AI-ba, a ChatGPT-be, vagy akár csak simán az internetre, egy csomó fals információ is jön. Tehát hallucináció így van, és újra ellenőrzik. És ezt is megtanulták. Tehát azok a gyerekek, akik már túl vannak ezen, és itt most beszélek a 18 pluszosokról, azok valóban, lesz olyan, hogy rájön, hogy az életben azért, nem tudom én, a kocsit összetörte, akkor az összetört. Hát, hogy nem az van, hogy csak így fordulok egyet. Jobb felső sarokban az 5-ből leveszek egy másikat. Igen, tehát erre hamar rájönnek, most kisebb dolgokban is, nem csak most egy ilyen nagy dologban, de ezeken át fognak menni. Tehát, hogy ezt mindegyiknek meg kell tanulnia, hogy teljesen nem tudja leképezni azt, ahogy ő azt látta egy videójátékban, igen, de nem fog megijedni. Tehát fogja keresni az utat, hogy hol kapja meg az információt. És ez a gyorsaság, ez a gyors reagálás, ez mindig jó céges környezetben, hiszen sokszor nincs meg az a döntési jogköre, hogy ő ott azonnal reagálgasson, tehát akkor inkább olyankor van egy ötlete, amit elvisz a vezetőhöz, hogy csinál, vagy tehát hogy működik ez a gyakorlatban? Hát értelemszerűen nem lehet, hát azt kell neki is majd megtanulni, hogy minden ötlet nem valósul meg, és mindenről nem születnek gyorsan döntések. És itt jön majd az, amikor azért mégiscsak különbözőek a fiatalok ugyanúgy, mint bármilyen más generáció is, tehát hogy külön személyiségek, egyéniségek vagyunk, különböző készségekkel és képességekkel, hogy mindenki majd ráérez, hogy mi az, ami neki jó. Tehát azért az régen is volt, ugye szokták őket kritizálni, hogy gyakran váltanak. De ők sem váltanak sokkal gyakrabban, mint régen mi váltottunk, csak az eleje gyors. Mert akkor keresi az útját, keresi azt a szervezetet, keresi azt a csapatot, azt a működést, amiben ő jól van. De előbb-utóbb ezt mindenki megtalálja. A másik az, hogy én azt gondolom, hogy az emberi működés az azért annyit nem változik majd most sem, mint ahogy ez eddig is így volt, hogy amikor családod lesz, amikor gyereked lesz, a fókuszok majd átkerülnek. Tehát utána már nem biztos, hogy állandóan új ötleteket szeretnél a cégnél, mert a gyerekért rohansz az óvodába. Hogy ezek is majd szépen berendeződnek. Csak ők az elején nagyon pörögnek, jobban pörögnek, türelmetlenebbül pörögnek, mint esetleg a korábbi generációk. De látjuk azt, hogy amikor általában ez a fiatalok is elérik azt a 30 éves kort, akkor elkezdenek ők is lenyugodni. Uh-huh. És ez normális is. Ha egy kicsit most is politizáljunk, mint az előző részben, azt mire vezeted vissza, hogy és miért most, és miért ezt a generációt lehetett megszólítani? Mert hogy eddig ugye az volt, hogy a politikához a hajlandóságuk, a politikai affinitásuk nem volt túl erős. Tehát nem nagyon voltak választók, vagy kis számban mentek el. A fiam nem érdekelték, ez olyan politika, olyan marháskodás. Most mi történt? Most valami nem tetszett nekik, plusz amit az előző részben tárgyaltunk, hogy valaki megszólította őket, ez az egy robbant ekkorát? Vagy hát az mindenképpen attól tudott részbe robbanni, hogy ezek a gyerekek, tehát a 18 éves gyerek, az 16 évig ebben a rendszerben élt. Aha. És hallgatta, és nézte, és egyre idősebb lett, és egyre jobban felfogta, hogy ezek az üzenetek mit jelenthetnek, és hogy ő ezzel szimpatizál, vagy nem szimpatizál. És egy olyan nagy tömeg létrejött, aki erre azt mondta, hogy ezt nem szeretné. Uh-huh. Tehát mindenképpen ez fontos, hogy őket nagyon befolyásolta az, hogy 16 évig ebbe éltek. És ez nem volt jó nekik. Úgy érezték, hogy ez nem jó. És ezért fölemelték a hangukat. A másik az, hogy nagyon ügyesen megtalálták hozzájuk részbe a csatornákat, tehát ugye nagyon gyorsan megjelentek mindenhol azok az üzenetek, ami neki szólt, mint fiatalnak. Létrehozták ugye a 500 000 fiatal csoportját, vagy létrejöttek olyan influencerek, olyan zenészek, művészek mögé álltak az egésznek, akiket ők hitelesnek gondolnak, és ez nagyon fontos, hogy ők hitelességet keresnek, ez az egyik, a másik, hogy ők onnan tájékozódnak, ezekről most beszéljünk, TikTok, Instagram, hát lassan ugye a Facebookon már csak az öregek vannak, hogy szoktuk mondani, de hogy megvannak azok... központ lesz. Igen, de hogy azok a csatornák megvannak, ahol őket pillanatok alatt el lehet érni, és a mai napig, tehát, hogy beszélgetve fiatalokkal, a mai nap már nem is olvasnak se telexet, se semmit, mert azt mondják, hogy ezek az influencerek minden nap elmondják ugye az éppen aktuális híreket, és kommentelik. Tulajdonképpen ő onnan hallja, ami megint lehet veszély.
hosszú távon. Igen, hát azért vezethet egy felületességhez. Ez megint tehát neki vissza kell van. kódolni azt az üzenetet, és ha rosszul kódolja, akkor abból lehetnek csodák. Igen. De én azt gondolom, hogy ezeket a fiatalokat azért az jó hír, hogy éppen azért, mert ők mindig nagyon sok helyről kapnak információt, és mindig nagyon sok információból kell leszűrniük, hogy aztán mit fogadnak el maguknak, ez is így lesz. Tehát nem egy embert fog hallgatni most sem, hanem fog többet hallgatni, és majd eldönti, hogy számára melyik a szimpatikus. Tehát ez mindenképpen fontos, hogy most nagyon sok olyan művész, zenész, influencer volt, aki például az ő korosztályuk. És az hasonló korosztály tudja a hasonlót megszólítani. És ez azért nagyon fontos, mert ez például egy nagy probléma a cégeknél a generációváltás. És hogy nem csak azért van szükség generációváltásra, mert megöregettem, és már jó lenne átadni, igen, vagy én már nem tudok újat bevinni a cégbe, hanem azért, mert az én összes beszállítómnál, partneremnél, ügyfelemnél is cserélődnek le az emberek fiatalabbakra, és a fiatal tudja jól megszólítani, vele tud egy nyelvet beszélni. Ha már behoztad a generációváltást, ott például az a tulajdonságuk, hogy szeretnek olyasmit csinálni, ami nekik tetszik, ami kreatív, ez azt hiszem itt pont egy ilyen jó nagy akadály, nem? Tehát ez nem mindig sikerül átadni azt, hogy a családi biznisz vigye tovább, mert azt az nem érdekli, nem tudom, egy fatelep működtetése az erdő szélén, nagyon jól ért belőle a család, de az nem annyira izgi. Igen, ez így van. De azért a legtöbbször azt látom, hogy először óckodnak a gyerekek attól, hogy ezt átvegyék, aztán mégis átveszik, és csak ott kötnek ki, tehát kevés szakad ki belőle, nem azt mondom, hogy senki nem szakad ki, de nagyon sokan, mert az az igazság, hogyha van egy jól működő cég, egy jól prosperáló, anyagilag is egy jól prosperáló cég. Rájön, hogy nem azzal lehet a legtöbbet keresni. Így van. Aha, így van. Világos. Tehát, hogy elmegy dolgozni, és azért más az apámmal együtt dolgozni, meg más, amikor főnökeim lesznek, mindegyiknek van előnye, hátránya értelemszerűen, de különben, amikor generációváltásról beszélünk, akkor nem csak arról beszélünk, hogy családon belül átadjuk, hanem arról is, hogy egyszerűen egy új generációt behozunk a cégbe. Igen. Ha már szóba jön a vezetésük, mit nem szeretnek? Ugye megbeszéltük, hogy mit szeretnek, vagy hogyan kell úgymond a kedvükbe járni, vagy olyan munkákat adni, olyan munkaköröket kitalálni, amiben jól érzik magukat, és kreatívak lehetnek ezáltal termelékenyek is. De mit üzenhetünk a vezetőknek, hogy mit ne, vagy hogyan ne viszonyuljanak a fiatalokhoz? Igen, nem viselik a manipulációt, pillanatok alatt átlátják, tehát, hogy felesleges... Akkor megint vissza a választásokhoz, azt hiszem, hogy igen, tehát ezt nem viselik. A szitán. Átláttak a szitán, igen, tehát, hogy ez nem működik náluk, nem működik a büntetés. Ugye ezt iskolákban lehet nagyon jól látni. És azért sem működik, mert már az ő szülőjénél sem működik, és ha otthon a szülő nem bünteti meg, mert hazavitte az intőt, akkor ugye nehéz az iskolának mit csinálni. De hogy tulajdonképpen megmosolyogják azt, hogyha valaki nem tudom, mindenféle büntetéseket próbál kitalálni, azt mondják, hogy jó, és akkor ennyi. Tehát, hogy így, és ha mondjuk ezt egy cégre lefordítjuk, hát jó, hát ha neked ez az eszközöd, akkor én meg innen elmegyek. Tehát, hogy ezeket ők már nem viselik el, nem bírják, hanem őszinték velük. Ugye a régi rendszer az úgy működött, hogy volt egy vezető, aki adott keretrendszereket, azt mondta, hogy ez a feladatod, ezt csinálod, eddig dönthetsz, és akkor ha viszont ezt tényleg így betartottad, akkor előbb-utóbb megemelték a fizetésedet, előbb-utóbb előléptettek, stb. És ez volt a rendszer. De ezt ők nem fogadják el. Tehát így nem lehet őket vezetni. Nekik az a fontos, hogy tisztán kommunikáljanak velük, őszintén kommunikáljanak velük, nem manipulálják őket, partnerként tekintsenek rájuk, és visszatérve a választáshoz, miért tudtak sikeresek lenni velük? Mert partnerként kezelték őket, és minden embernek szüksége van rá, a fiatalnak, az idősnek, de a 18 évesnek, akik itt most azért egy nagy csapat, vagy nagy része volt ennek a választásnak, akik először szavazhattak, hogy először érezhették magukat igazán fontosnak. És ezt nagyon jól megérezték azok a marketingesek, akik használták ezeket az eszközöket velük kapcsolatban, hogy fontossá tették őket. Tehát föl volt építve, hogy nekünk ti kelletek, és azért is kelletek, mert ez egyben a ti jövőtök. Tehát ott megint róla szólt. Nem arról szólt, hogy azért kelletek, hogy én nyerjek. Azért kelletek, azért kell, hogy szavazzatok, mert a jövőtökről szavaztok. Tehát azt érezhették, hogy róluk szól az egész.
Az előző részben, amikor összevettük, vagy ilyen párhuzamokat vontunk a különböző politikai pártok vezetőinek a viselkedése és az adott vezetői viselkedés között, ott azok közül melyik felel meg a legjobban a fiataloknak, vagy mit várnak el? Itt most sok mindent felsoroltál az elvárások tekintetében, tehát ebből már képezhetünk egy halmazt, de így személyiség tekintetében kit fogadnak el a legjobban? Hát, vajon? Vagy van-e ilyen egyáltalán? Hát van, hát egyértelműen, de hát ez mégis a választás bebizonyította, tehát a Magyar Pétert fogadták el, és nem csak a Magyar Pétert, azért van ott egy Radnai Márk, aki egy jóképű srác, igen, és a gimnáziumok fele szerelmes belé, tehát hogy azért ezek is fontosak, hogy jó kiállású, sportosak, egészségesnek tűnő emberek, akik nem csak így gondolkoznak, hanem széleskörűen, nem tudom, én El Camino jártam, ide mentem, oda mentem, ezt csináltam, azt csináltam, tehát, hogy meglátták azt, hogy egy ember sokféle mindent csinálhat, és lehet színes, és attól még érhet el eredményeket. A fiataloknak, amit viszont meg kell érteni, és ez nehezebb nekik, hogy azért azt látni kell, hogy a Magyar Péter iszonyú erőt rakott ebbe, és iszonyú munkát rakott ebbe bele, igen, és az ő csapata is. Tehát nem csak arról szól, tehát ahhoz, hogy ő egyszerre tudjon bulizni, közben országot járni, közben beszédeket mondani, közben nem tudom én mit csinálni, az egy iszonyatos energia kell hozzá, és iszonyatos kitartás kell hozzá. És tehát, magában ez is segített, hogy ezt látták, hogy mennyi erőfeszítést tesz ebbe, és hogy mennyire és az, hogy oda teszi magát, tehát nem azt mondja, hogy járjátok körbe az országot, hanem én körbejárom. Nem azt mondta, hogy nem tudom én, az El Camino-ra mindenki menjen el, mert az egy nagy önismereti út. Én nem vállalom, nagyon hosszú, de ti csináljátok. Igen, hanem ő végigjárta. És ettől lesznek bárki, most nem csak a Péter, igen, ettől lesz az adott ember hiteles számára. Tehát azt nem lehet, hogy te csak mondod, hogy én mit csináljak, ha én nem látom, hogy te is csinálod. Tehát ha egy céget mondjuk egy válsághelyzetben ki kéne húzni a szarból, akkor az nem működik, hogy mindenki húzzon, de én csak így mondogatom, hogy igen, ti húzzatok. Tehát azt kell látnom nekem, hogy a másik is nagyon akarja, és a másik is nagyon belerakja magát. Mert ha ezt nem teszi egy vezető, akkor a fiatalt biztosan elvesztette. Alapvetően különben mást is elveszít, de a fiatal még annyit se vár, amennyit mondjuk egy idősebb generáció. Amiket itt elmondtunk, nagyon sok félreértés szül, és nagyon sok ilyen rossz sztereotípia jön. Na hát tessék, ezeket babusgatni kell, meg kinyalni a hátsót, hogy olyan munkát kapjon, és hát úristen, és hát ezekből van nagyon sok. De azt gondolom, hogy ennek a jelentős része ilyen félreértett Hát egyértelmű, tehát ugye, ha most megint oda visszamegyünk, hogy valaki leül és végignézi ezt az egész kampányt, és ahogy a fiatalokat bevonták, és ahogy a fiatalok oda tették magukat, akkor azért az is kéne, hogy átmenjen, de ez a fiatalok oda tudják tenni magukat. Aha. Tehát ha megvan a cél, ha megvan az, amiért az nekem fontos, akkor viszont oda teszem magam. És akkor nem mentem el bulizni, mert nagyon sok olyan ismerősöm volt, aki azt mondta, hogy előző nap már bulikat szerveztek ugye a választás előtt, igen, meg a választás. És végül nem mentek el, mert azt mondták, hogy nehogy az legyen, hogy másnap nem tudok elmenni. Tehát tényleg komolyan vették, magyarul befordíthatók a fiatalok akkor, ha azt érzik, hogy van értelme. Ez az egyik. A másik, amit én látok cégekbe, hogy a fiatalok nyitottak arra, hogy ők tanuljanak az idősebb generációtól. Tehát nem arról van szó, hogy nem szeretnének tanulni, csak kritikusak. Tehát ha te leülsz vele, és elkezded őt oktatni, vagy tréningezni, és ő valamiről úgy érzi, hogy azért az neki nem hiteles, vagy nem jó, akkor meg fogja kérdőjelezni. És ha te itt bezársz, mert megsértődsz, az nem jó. Tehát az a jó, hogyha te is elgondolkozol azon, hogy lehet, hogy tényleg ezt egy picit máshogy lenne érdemes csinálnunk. Vagy elmagyarázni, hogy figyelj, mi azért tudjuk, hogy nem ez a tökéletes, de ezért csináljuk így. Tehát megérti az a másik oldal, jelen esetben a fiatal, hogy de miért is csináljuk ezt így. Tehát van megint értelem mögötte, igen, nem csak a csak.
Ez segítheti, hogy lojálisak legyenek? Mert ugye ez az egyik olyan megkérdőjelezett tulajdonságuk, hogy egyáltalán tudnak-e lojálisak lenni. Pont az felsoroltak. Keresse a kihívást, keresse a kreatív munkát. Évekig csináltam ezt, most már köszi szépen, ezt befáradtam, nézek egy másik munkahelyet. Tehát tudnak-e egyáltalán lojálisak lenni? Abszolút tudnak. Tehát abszolút tudnak, és én bátran bevonnám őket bármibe, és bátran megbíznám őket egy csomó feladattal, csak mögé kell rakni segítséget. Tehát azért, hogy tudjon kihez fordulni, hogyha elvész, mert különben tényleg mindent az internetről fog megoldani. Nem biztos, hogy nem fogja jól megoldani különben, de azért minden cégnek megvannak a sajátosságai, minden cégben dolgozó csapatnak megvannak a sajátosságai, tehát amit előbb is mondtam, hogy azért, mert nagy könyvbe le van írva valami valahogy, hogy kell csinálni, az nem biztos, hogy a mi cégünkben is így tud működni. És hogyha ezekbe őket bevonjuk, és elmagyarázzuk, akkor ők lojálisak lesznek. Tény és való, hogy az elején de mi is kerestük a helyünket. Tehát, hogy hogy most te már egy vezetőnek az önéletrajzában nem látod, hogy különben ő az elején pincérkedett is, meg nem tudom, az azért van, mert már nincs értelme, hogy beleírja. Persze. Egy fiatal meg még mindent beleír, hogy legalább valamit föl tudjon mutatni, hogy ő már dolgozott. Igen, ez sokszor hasznos is, ugye, hogy látszik, hogy a munkavilágában ő már tapasztalatokat szerzett, mindegy milyen területen, de már volt dolgozott. Csapattag. Egyébként ez így nevelés tekintetetől szülő és generációs kérdéshez visszakanyarodva, mi jó muníciót adtunk nekik? Erről mit lehet mondani? Ez a nevelés az mindig egy olyan, hogy mindig a végeredményből derül ki, hogy sikerült vagy nem. Hát most azt mondjuk a választási eredményt nézve, hogy azt gondolom, hogy olyan nagyon rossz muníciót nem adtunk nekik. De ugye szoktuk ezt viccesen beszélgetni így a műsorokba, hogy az én gyerekem ül nálad, a tiéd meg nálam, és ezt néha nem szeretjük. Tehát, hogy amikor a saját neveléseddel egy munkahelyen találkozol, azt nem, amikor ugyanúgy megkérdőjelezi, amikor ugyanúgy nem csinálja, amikor otthagyja, amikor nem tudom én, akkor nem biztos, de összességében szerintem nem csináltuk rosszul, de tény és való, hogy azt mondtuk nekik, hogy álljál ki magadért, az, hogy legyen véleményed, az, hogy merjél dönteni, ezt megtették most. És azért mégiscsak mi szülők neveltük így őket. Tehát én azt gondolom, hogy ez mindenképpen azért a számlánkra írható. Ha összességében nézzük, nagy szociológiailag, biztos, hogy lehetett volna valamit jobban. Ugye szokták mondani a mi generációnkra, hogy mi vagyunk a szendvics generáció, igen, akit az idősek is szipolyoznak. Igen, kapjuk mindenhonnan. Mindenhonnan kapjuk. Én azt gondolom, vagy azt érzem, inkább így mondom, hogy éppen azért, mert látom a saját gyerekemen keresztül, hogy hogyan kritizálja már a 3 évvel fiatalabban, hogy lehet, hogy ők egy picit visszarendezik. Tehát én beszélek saját magamról, én egy végtelenül demokratikus anyuka voltam, meg vagyok, ez sem mindig jó. Tehát értelemszerűen ennek is megvannak a hátulütői. Ő már nem biztos, hogy ilyen lesz. Lehet, hogy ő kicsit szigorúbb lesz megint, tehát a kettő között lesz, ahogy a nagyon régi metódus, meg ahogy a mi generációnk csinálta. Az arany középúton. És meg fogja találni ez a generáció az arany középutat. Hát jó, akkor szerintem megint csak az maradt a végére, hogy egy picit összehúzzuk a fiatalokhoz való viszonyulásunkat, mint cégvezető. Itt a végén elhangzott, hogy mint szülő megtettük a dolgunkat. Tehát most azt mondjuk, hogy cégvezetőként hogyan kommunikáljunk, és akkor megint az a bizonyos útra való a cégeknek, az egymondatos, az legyen meg. Én megint ugyanazt tudom mondani, amit itt közben elmondtam, de valóban foglaljuk össze, tiszta kommunikáció, őszinte kommunikáció, érjük el őket azokon a csatornákon, ahol ők mozognak, ahol ott vannak. Tehát ne akarjál mindenálló mondjuk egy álláshirdetést arra megszokott oldalakra rakni, ahova te mindig raktad, vagy nem tudom, egy újságba, vagy nem tudom, amit a mai fiatal nem is olvas, vagy ne akard a rádióban, mert nem hallgat rádiót, őt azokon a csatornákon tudod elérni, amit ő néz. Tehát, hogy ez fontos, hogy ott találd meg. Akár keresél olyan fiatal vezetőket, akik már tőlük idősebbek, de még fiatalok, akik számukra hitelesek lehetnek. Tehát azt én nagy örömmel látom, hogy azért vannak olyan vezetők, akik meg tudták azt lépni, hogy ugyanúgy ő az ügyvezetője a cégnek, de maga alá fölvett 1-2 olyan fiatalt, akinek felelősséget és feladatot adott, aki ettől felszívta magát, és most építi a saját kis csapatát saját maga alatt, akik szintén
fiatalok, vagy fiatalabbak, de be tudja őket húzni, mert elmész az interjúra, és ott ül egy tőled csak 5-10 évvel idősebb, és azt mondod, hogy hoppá, ide is el lehet jutni. Tehát megint egy minta, hogy neki Igen. is lehet egy ilyen jövője. Hát nagyon köszönöm, hogy beszélgettünk a fiatalokról. A hallgatóknak, nézőknek köszönjük szépen a figyelmet. Ne felejtsetek el feliratkozni, hogy értesüljetek az újabb részekről. És legközelebb HR percek már a Millás reggeliben a Rádió Cafén július 1. csütörtökén. Ott keressetek minket, addig is mindenkinek minden jót. Sziasztok!